Férjemmel, mikor elterveztük, hogy akkor gyermeket szeretnénk, akkor szerencsére hamar érkezett. Problémamentes várandóság volt, és amelyik megyében mi élünk, több kórház is van, és mi egy távolabbihoz tartozunk, de nagyon rossz híre van, és már évekkel ezelőtt megbeszéltük, hogy nem szeretnék ott szülni, hanem a másik baba és mama barátabb kórházban szeretnék szülni, de hát kötelező volt a 40. hétig ebbe a rosszabb hírűbe járni. A 20. héten felvettem egy kapcsolatot egy dúlával, akit a szüleim találtak, és nagyon szimpatikusnak találták, és javasolták, hogy szerinte tudok vele kapcsolódni, hogyha akarok egy picit alternatívabb felé indulni, de tudtam, vagy hát, hogy ezt megbeszéltük már korábban a férjemmel, hogy mindenképp kórházban, de nem minél kevesebb beavatkozással, hanem muszáj akkor ne. És akkor milyen 3 alkalmas beszélgetésünk volt, mindegyik online. Az egyik az velem, a másik csak a férjemmel, a harmadik meg közös volt, és amennyire félt például a férjem tőle, hogy ez ilyen túl ilyen csakratisztítós, vagy ilyen nagyon ilyen alternatív lesz, ahhoz képest meg nagyon neki is tetszett, mert nem csak erről volt szó, vagy hát, hogy sőt nem erről volt szó, hanem tényleg a tények, meg egy kis azért ráhangolódás, ahol el is érzékenyültünk mind a ketten itt a közös beszélgetésnek a végén, ami sokat segített, és akkor a várandóság végén sokat beszéltünk vele, meg hogy segített, hogy a férjem hogy tudna engem támogatni, ugyanis ahol szerettem volna szülni kórházban, oda ő nem tudott eljönni, mert túl messze volt neki. Ezért a férjemet így készítette fel, hogy tud masszírozni, olajokat, miket tudunk bevetni annak érdekében, hogy ne kelljenek ezeket a beavatkozásoknak alávetnünk magunkat. És akkor betöltöttük ezt a 40. hetet, ugye már a másik kórházba jártam, amikor mondták, hogy 2 nap múlva terheléses CTG-re kellene mennem. Amúgy minden rendben volt a babával, tökéletes volt, én is jól voltam, nem indokolta semmit, hogy most ki kéne onnan őt szedni. És akkor én mondtam így finoman, hogy nem szeretném, hogy ezt a terheléses CTG-t, és akkor egyben úristen, miért nem akarom, és akkor, de hát, hogy azt így elmondták, hogy de miért fontos, meg nem árt az annyira, meg nem tudom, és akkor mondtam, hogy de vissza lehet utasítani, igen, csak alá kell írni egy papírt. Megint bementem ugye vagy NST-re, CTG-re, ott is továbbra minden rendben volt, és megint felajánlották, hogy akkor másnap ezt kellene megtenni. Akkor megint elutasítottam, aláírtam a papírt, és akkor mondták, hát akkor ugye, hogy holnap is akkor jövök, kaptam időpontot, mentünk. Megcsinálták a CTG-t, és akkor a rezidens doktornő mondta, hogy a főorvos úr üzeni, hogy vagy elfogadom, hogy én másnapra, ez már csütörtöki nap volt, vagy hát elfogadom ezt a terheléses CTG-t, és alávetem ennek magam, vagy tovább nem vállalják a várandós gondozásomat, és mert ugye nem ahhoz a kórházhoz tartozunk, hanem ugye egy másikhoz, és ezzel mondták, hogy nem. Illetve a protokoll az, hogy 40+5 napon mindenképpen indítják az anyukát abban a kórházban. Tehát még a 41 hetet se várják meg, hanem ennyire hamar. És akkor én ott voltam már 40+4 naposan, tehát nem másnap akkor ez így jött volna. És akkor mondtam, hogy várjunk egy kicsit, egy 4 napot, vagy nem tudom, és nem mentek bele, mert mindent felajánlottam, hogy befekszem, hogy járok ugyanúgy minden nap CTG-re, vagy tényleg valamit. Aztán utána kibökték, hogy igazából, hogy ők a statisztikát féltik, mert hogy a rizikója megnő az elhalál, vagy hát a problémának itt a 40 betöltött hetet követően, és hogy ők ezt nem akarják, mert nekik nagyon jó a statisztikájuk, és hogy nem akarják ezt megkockáztatni, hogy ott esetleg egy veszteség lesz. Ebben viszont az az előzmény ennek, hogy nekem rendszertelen menstruációm volt, a fogantatás időpontja nem lehetett tudni, igazából az első trimeszteri ultrahang alapján határozták meg, de volt több dátum, és pont a legkisebbet írták be a könyvembe, pedig én igyekeztem, hogy ne, de nem sikerült. És akkor ott
ott már többen is bejöttek, már több nővér is, meg nem tudom, már hirtelen már 5-en voltunk ott a kis orvosi szobában, és akkor mondtam, jó, akkor aláírom a papírt, és akkor ilyen pökhendien az a kis rezidens doktornő így elkezdte akkor diktálni, hogy mit írjon az asszisztens, hogy akkor mit ír bele, hogy a magzat elhalás tudatában én nem vállalom tovább az ő feltételeiket, és akkor útnak eresztettek, ezt aláírtam, ezt a papírt, és akkor de azt mondták, hogy ha megindul a szülés magától, akkor bemeltek szülni, de hát így, hát hogy fognak velem bánni. És akkor hazamentünk, hát a család amúgy támogatott, mindenki támogatott, és féltettek persze, de hogy az összes értékünk tökéletes volt. És akkor hát másnap akkor így kvázi így intézményen kívüliek lettünk, mert ahol eredetileg tartoztunk, nem mertünk visszamenni, mert ott még durvábban bántak volna velünk, ami ott a szokás. És akkor vártuk igazából, hogy elinduljon a szülés. Akkor gyorsan mentünk egy Dopplerért, vagy egy Marketplace-en találtuk, akkor bejöttünk a kocsiba, elmentünk piacra, vályogoztunk, mert még ott tanyán élünk, és akkor ez itt voltak még ilyen munkálatok. Én is leültem a kis székre, azt ott még ott 41 plusz 6 naposan elkezdtem vályogozni. Folyamatosan néztük a szívhangot, de ennyi, de semmi jósló, meg semmi nem volt. És akkor, hát de hogy meddig várunk. Ja, és közben a védőnőm, mert ez egy nyári kisfiú, kisfiúnk született, hogy szabadságom volt, akit amúgy nagyon szeretünk, meg tünemény. És akkor egy helyettes védőnőt felhívtam, hogy most itt vagyok, kirúgtak, mit csináljak, de ugye soha nem találkoztam vele, nem ismert engem, hogy azért egy kicsit alternatívabb vagyok az átlagoshoz képest, akkor aggódott és riasztotta a saját védőnőmet, szegénykémet a nyaralás közben, hogy úristen, itt van ez az anyuka, és hogy most nincs kórház, ahova tud menni, vagy nem tudom, és akkor ő is fölhívott, meg mondta, hogy akkor mi újság, meg mit akarok, mert hogy akkor egyből fölmerült, hogy akkor lehet, hogy otthon, meg nem tudom, tehát hogy ilyen nem szabályos módon ezt így levezényelni, de hát nem mertem, mert alapvetően a család azért kórházpárti, meg úgy annyira nem voltam, nem erre készültünk, ezért így nem ez így hirtelen volt, de azért egy picit eljátszottunk a gondolattal. Ez a védőnő, ez a helyettes védőnő javasolt az ő nőgyógyászát, hogy próbáljuk meg oda időpontot kérni, hogy hát ha kapok azonnal, hogy azért nézzenek rá. Másnapra kaptam is, hát az szuper volt, 41 plusz 2 napot töltöttük. És akkor hát bementem a nőgyógyászhoz, hogy akkor szeretnék egy CTG-t, ultrahangot, hogy nézzen rá a babára. És akkor hát ott lesokolodott, hogy ő maga mit keres itt? Már rég kórházba kéne, hogy legyen meg nem tudom. És akkor igazából ő mondta el szépen, hogy miért volna ez az egész cécó, mert hogy mondta, hogy hiába írok alá bármilyen papírt, az orvos fogják meghurcolni. És igazából talán ez talán a jogszabályban a hiba, vagy nem tudom, hogy még ha az anya vállalja a felelősséget is, de akkor is az orvost fogják, és mondta, hogy ezt nem merte a főorvos úr bevállalni, hogy hiába írok alá bármit. És akkor valószínű, hát, hogy vagy magától, vagy hogy egy picit, de amúgy nem piszkált egyáltalán, tehát, hogy behatás, hogy valami megindítsa, nem éreztem, mert nagyon tényleg finoman bánt velem. De éjszaka elment a nyákdogom, elkezdett a fájások jönni, de nem rendszereződtek, és akkor szülünk, de akkor mi legyen? Akkor megyünk arra vagy a kórházba, ahol onnan elraktak, vagy a másikra, ahol úristen, tehát hogy, és akkor mi legyen? Reggel fölkeltünk, és akkor már nagyon ritkák voltak a fájások, fél óránként, vagy nem tudom, ez szerdán volt, akkor voltam 41 plusz 3 napos. Este megint begyorsultak a folyamatok, próbáltam fürödni, nem tudom, de aludni már nem tudtam, mert hát olyan 10 percesek lehettek nagyjából. Megpróbáltam, hogy labda, fürdés, hát egyik se volt jó. Egyetlen egy póz volt végig a szülésem, míg egy póz volt, ami kényelmes volt, ez ilyen előredőlő, de ugyanúgy nem rendeződött, semmi nem történt, nyákdugó, hogy jövögetett, magzatvíz sehol. Megbeszéltük a dúlával, hogy akkor most mi legyen, mert már ment itt a rizikó,
Mondta, hogy csütörtökön este, vagy hát alkonyat tájt, hogy ha elmegyek, vagy hogyha szeretném, akkor én szülésindító masszást ő tud, és akkor egy picit, hogyha gondolom, akkor segíteni. Illetve még javasolta, hogy bába teát igyak. Akkor azt iszogattam, akkor azt az éjszakát végig vajudtam, de reggelre semmi nem aludtam. Ott már nagyjából 3 napja nem aludtam, max. Csak 3 órát. És akkor reggel ott álltunk reggel 8-kor, 41+6 napnál, hogy akkor mi legyen. És akkor felhívtuk a dúlát, hogy most ez van, hogy nem mentünk szülni, fájások nagyjából 10 percenként jönnek, vagy 8-10 percenként, fürödtem, egész nap vajultam, de nem történt semmi. És akkor mondta, hát, hogy ő most már, mert hogy már beleavatkoztunk igazából ebbe a folyamatban a masszázsra, meg azért egy kicsit a bábatea is, hogy ő azt javasolja, hogy szerintem kellene menni valahova. De hát akkor hova? És akkor ő egy harmadik kórházban, ami másik megyében van, de amúgy az én szülőfalum melletti településen, tehát hogy nem idegen helyre mentünk, hogy ő ott tud kísérni, meg ő neki oda van kontaktja, meg ő oda el tud velünk jönni. És akkor legyen az, hogy akkor megyünk oda. Hát ez olyan 100 kilométerre volt tőlünk, annyira nem vészes amúgy. És akkor egyszer csak egy nagy kereszteződés jön, amit úgy ismerünk, mert járunk sokat arra, megyünk a szülőfalumba, le van zárva. Kérdezzük az útmunkást, hogy most akkor merre tudunk menni? Hát visszamennek egy kerülőt, vagy itt a földúton. És akkor nekiindultunk a földúton, és a kukoricák mellett mentünk szülni, mert hogy utat javítanak, és nem volt más út, és beértünk a kórházba. A dulám már ott volt, egy kicsit ott már beszélgetett, és akkor vittem a szülés tervemet. Jött a főorvos úr, és akkor mondta, hogy hát ezt most már nem játék, most már akkor ki kell szedni innen, minden. Akkor én ott sírva fakadtam, akkor így rámugrott 4 nő, hogy semmi baj, akkor nyugtattak. És az egyik csecsemős nővérem amúgy rokon is, valamilyen szegről a végről, nem közvetlenül, de akkor ő megismert a nevem alapján, meg tehát, hogy akkor ő is nagyon kicsit jobban így a pártfogásába vett. De ott is a babának tökéletesek voltak az értékei, tehát megnézték ultrahangon, és akkor ott már egy újnyira voltam nyitva. Az ugye egy kicsit rosszul esett, hogy így 4 vagy 3 nap után még mindig csak egy újnyi. És akkor burkot repesztettek, mert hát igen, de tiszta volt a víz, úgyhogy a félelmünk az nem volt. És akkor ott begyorsultak a folyamatok, és akkor bejött a szülésznő, és akkor egy kicsit elkezdte kérdezgetni, hát hogy amúgy ez nagyon elrugaszkodott ez a szülési terv, nagyon elrugaszkodott ez a szülési terv, hogy én nem akarok beavatkozást, meg ott legyen velem a férjem, meg hogy én inni szeretnék, enni szeretnék. Nem engedtek inni, enni. Semmit. Igen, és akkor, hogy ez így nagyon elrugaszkodott, hogy én nem akarok gátmetszés, meg szabadon választott szülési poszt, és akkor hát, hogy ez nem. Ja, és akkor elmondtuk, hogy amúgy mi, hogyha minden rendben van, akkor ezt szeretnénk, de persze, hogyha most valami kell, akkor elfogadjuk, és nem fogunk tiltakozni ellene, meg persze, tehát, hogy vannak azok a helyzetek, hogy igen, hogy akkor ha császár, akkor elfogadjuk ezt. Meg akkor ott a férjemmel picit beszélgetett, és akkor megértett minket. És akkor utána átkapcsolt, és akkor addig is nem volt nagyon bunkó, de utána meg nagyon cuki volt, meg tényleg szurkolt mindenki nekünk a szülészeten, és végig egyedül voltam, mert ott olyan a kórterem amúgy, hogy így egymás mellett vannak, tehát egy teremben szül, ha valaki szül, mert hogy nem külön helyiségek vannak, hanem egy szülőszoba van, igen. Illetve, hát ez még az egyik nagy fájdalmam, hogy nem lehetett bugyit felvenni. Tehát, hogy így a vattát, hogy ott kellett tartanom, és én járkáltam, és akkor így igen. De mondom, hoztam direkt ilyen levágják rólam, vagy mit tudom, tehát egy ilyen eldobósat, de nem szabad. Tehát mondom így, igen, úgy. Akkor úgy nem zavart, mert igazából
Már hálásak voltunk, hogy így állnak amúgy alapvetően hozzánk, meg kedvesek voltak, tehát hogy tényleg a főnövér is odajött, és akkor mondta, hogy hát minden, tehát hogy nagyon-nagyon cukik voltak alapvetően, miután így megértették a helyzetünket. Este 8-kor mondták, hogy most már le kell feküdni az ágyra, most már ne járkáljak, már nem tudom, de hogy bírtam, meg nem volt ez a gond. CTG-re kötöttek, és akkor onnan kezdődött a kicsit a nehezebb része, hogy nem engedtek mozogni úgy. De aztán addig, hogy nem figyeltek, akkor mondta a dúlám, hogy akkor fordulj el oldalra, hogy akkor úgy nyomja. És akkor már teljes tágulás volt, csak a perem nem ment el. És akkor mondták, hogy akkor oxitocin, most már mondta a doktor úr. Igazából nem kértek engedélyt semmitől, vagy etettől nem, hanem akkor egy nagyon picit bekötnének. Jó, kössenek. Vagy hát nem is kérdeztek meg, hanem akkor elfogadtuk, csak így félfüle hallottuk, hogy mi fog történni. Igazából jó, oké. És ez amúgy tényleg nagyon kicsi adagban adhatták, mert nagyon lassan is hatott, meg tényleg nem volt, aztán ugye elkezdett besűrűsödni. És akkor az évfélkor a doktor úr mondja, hogy akkor szülünk, és akkor, de ez csak úgy ott a csecsemősöknek, meg a nővéreknek, és akkor mondom, mi szülünk? Azt mondja, igen, szülünk, és el se hittem, mert mindenki mondja, hogy van ez a nagy átváltás, most már tolófájás, meg ilyenek, hát nálam ez így nem tudom, hogy ez mikor történt, mindegy, hát akkor szülünk. És akkor egyben, na akkor ránézek a dúlára, ez kőmetsző? Igen, kőmetsző. Nem lehet máshogy, és akkor nem. Első baba nem lehet. De akkor annyit, hogy akkor minél jobban felhajtották a háttámlámat, meg még kipócolták, ilyen törölközővel, meg a kendővel, hurci kendővel, és akkor anyuka akkor nyomjon. És akkor végül is aztán fél egyre megszületett a baba, tehát betöltött 42. hétre, akkor meg volt a baba. Hát volt gátmetszés, nem szóltak róla, csak vágtak. Igen, a dúlám szólt, hogy vágnak. Igen, szerettük volna a kisfiút, ne vigyék el, majd méreckedni, meg ilyenek, de hát persze elvitték, megmérték, belostattak rá, meg nem tudom. De amúgy előtte megkaptam egy 2 percre, tehát hogy ahogy megszületett, átemelték, és akkor megkaptam. Akkor apuka elment vele, és akkor én kérdeztem a szülésznőtől is, hogy mondom, a mélylepény, hát azt mondja, majd jön. És mondom, ha nem jön, hát akkor azt mondja, műtét. Úristen, mondom, nem, akkor jöjjön. És aztán nagyjából az is 10 perc múlva megszületett az orvosom, úgy annyit, hogy így egy nagyon picit nyomott csak a hasamon. Aztán elkértük, meglepődtek a dolgon, de odaadták. Kérdezték, hogy mit csinálunk vele, hát mondtuk, hogy mivel kisfiú, akkor körtefát fogunk felé ültetni. És akkor ez meg is történt, úgyhogy elültettük. Igen, utána visszakaptam a kisfiamat, aranyóra volt, de ugyan közben takarított, vagy jöttek-mentek, tehát nem ilyen, együtt voltunk hárman egy szobában, hanem úgy ott közben zajlott az élet. De hogy nem zavart, mert végre ott volt, és együtt voltunk, meg minden rendben volt alapvetően. Hát nem indult be a tejem, úgyhogy ott igazából nem az engedélyem nélkül adtak neki tápszert, meg teáztatták, meg cumit, mert hogy állandóan sírt. De hála a jó égnek 4. nap elindult a tej, amikor hazaértünk, és akkor azóta anyateljes. Alapvetően pozitív a szülési élményem. Nem csinálnám másképp talán. Vagy még várnék egy napot, és utólag tudva, hogy minden rendben van, de nem bánom, illetve jobban, mondjuk annyi, hogy a kórházban jobban fel kellett volna vállalnom, hogy igenis felveszem azt a fehér neműt, meg igenis iszok 1 deci vizet, de nem bánom, és hogy a férjem támogatott, nekem az sokat jelentett meg, hogy a dúlám ott volt mellettem, és így együtt ezt megélhettük.